vagy bárhová is mész, de tudd meg, elkísér egy gondolat. Mi bántja az, ki itt maradt? Ha most meg hazamész, vagy bárhová is mész, de tudd meg, elkísér egy gondolat. Mi bántja az, ki itt maradt? Hogy vajon mi történt? Hogy veled mi történt? Míg engem forgatott a szédület. Az vajon hogy történt veled? És ha éppen hazamész, vagy bármerre mész, tudd meg, elviszel most engem is, hogy elfelejtesz majd, ha elmúlt egy nap. Te majd velem maradsz akkor is, én az asztalra teszem a lábam, s nekem itt vagy. S hátradőlök székemen, az emlékem vagy.